Hello, hello! Pár kérdésre válasz. Nagyon sok levelet kapok, főleg kezdőktől, ugye, és alapvető kérdésekben. Ezért most ezekre fogok válaszolni gyorsan, csak közben gyönyörködök itt a szép zöldségekben. Nos, mindjárt kezdjük az első kérdéssel. Ezt nagyon sokan teszik fel. Mennyit lehet keresni egy kártyával? Most nem megyek bele, hogy 470, 480, 570, 580. Ebbe a témában is nagyon sok a kérdés, milyen videókártyát vegyek. Most olyat vegyél, ami olcsó és lehet kapni, mert szinte lehetetlen beszerezni most a videókártyákat. Vagy rohadt sokat kell rájuk várni, vagy drágák, ha lehet is őket kapni. Na, mindegy. Most csak ennyiről van szó, hogy megmutatom, mennyit lehet keresni egy darab videókártyával. Mondjuk vegyünk egy 470-es, 570-es kártyát, de számolhatjuk a 480-580-at is, ugyanis alapértéken, ha nincsenek módolva, ezek ilyen 25 MHz körül számolnak Ethereumot, Zikest pedig olyan 270 környékén. Még egyszer megjegyzem, nem módolt, nem hajtott, simán berakod a gépbe a kártyát is úgy, tehát mielőtt még valakit megkövesz, hogy mert az enyém 300-zal megy. Nem, ez most a nem hajtott, a gyári verzió. Jó. Abból indulunk ki, aztán utána, hogy te fölhúzod, az már magánügy. És hogy ebben egy kis plusz profitot termelsz. Na, akkor nézzük. Ugyebár, ha a dual miningben nyomjuk Ethereumot, meg mondjuk legyen Pascal, akkor 25 MHz az Ethereum, ez eltérhet egy hash, 26, 24, stb. Sőt, nekem a nem módolt kártyánál ilyen 23 és feleket is nyomtak a kártyák. Na mindegy, 25-tel számolok, egy olyan átlag 150 wattos fogyasztással, ebben mondjuk benne van egy 30 watt az alaplapnak is, de lehet, hogy többet kéne számolnom, most ennyit számolok, jó? 150 watttal, és akkor egál a zeknél is annyit fogok. Tehát így azt látjuk, hogy a havi profit a jelenlegi álláson, tehát hogy az Ethereum 89,78, ugye ezt itt a CoinMarketCap-on nézem, mert ezt is már kérdeztétek, itt a cím, tessék, coinmarketcap.com. Nos, 25 MHz, 150 watt, 0, tehát 14 centes kilowatt per óra árral számolva, a tiszta profit 1,91 dollár, de ugye ebben benne van az áram is, vagyis ebből már le van vonva az áram is. Ami, hogyha ezt kiiktatjuk, akkor azt jelenti, hogyha az áramot nem számolom, akkor 2,41 a kereset, de mivel számoljuk, ezért 1,91, havi 57, évi 183. Egy darab kártya. És ehhez még hozzájön ugye a Pascal, ami itt is szintén egy ilyen átlagos számítás, mondjuk nem is 220, legyen csak 200, annyi biztos, hogy van egy normál kártyával. Tehát úgy 42 cent, legyen 40 centre lekerekítve, és akkor hozzáadjuk ide, akkor az azt jelenti, hogy 2 dollár 30. Ugye észrevette valaki, hogy itt nullára raktam az áramot? Igen, mert azt már beleszámoltam az Ethereumnál. Nos, tehát akkor itt 40 cent, tehát 2,30, ami ugyebár olyan 700 forint környéke, most csak így hirtelen mondtam valamit, de nem váltogatom. Tehát 2,30, a ZEC pedig így ebben az értékkel számolva 1,20. Ugyebár most nagyon magas a network hash rate, tehát a nehéz difficulty az egekben van a ZEC-nél. De azért, ha az ember például Nvidia kártyát vesz 1070, 1080, akkor megéri. Mondjuk akkor ez is itt van valahol egy 1070-esnél. Kb. Így.
De ugye az jóval drágább, mint a 470-es, 480-as kártyák. És most a 470-est mondtam alapnak. Jó. Vagy az 570-est, mert ugyanennyit számol. Ennyi. Így tudod kiszámolni, hogy egy kártya mennyit számol, és akkor már szorozhatsz. Ezt a 150 wattot mindig ad hozzá. Ugye, hogy két kártyánál, hogyha mondjuk 50 a hash, ez pedig 300, akkor már így jövünk ki, és a Pascalnál is szintén megduplázom, és akkor már 0,8. Tehát két kártyával már majdnem $5 keresel per nap. Jó, akkor erről ennyit, hogy számolt ki a keresetet. Ezt tényleg sokan kérdezgették, és akkor most jön az, hogy Google kereső, beírjuk, hogy Claymore, az öreg more csávó, mi? És nekem már ott is van, hogy Claymore Dual Miner, ezt így beírjuk, akkor az első találatunk mindjárt ez lesz, hogy Claymore's Dual Miner Ethereum AMD Nvidia GPU V9.3, rányomunk. Feltételezéseim szerint minden kezdő Windows-szal indul, tehát nem Linuxos programot használ. Most azokra gondolok, akik ilyeneket kérdeznek, például, hogy kell Windows telepíteni, meg ilyenek, mert ilyen is van, tehát ők valószínűleg Windowsból fognak kiindulni. Az a lényeg, hogy innen például a Megáról letöltjük magát a programot. Várunk a homokúrára. Jó. Kiválasztjuk a nekünk megfelelőt, ugyebár a legújabbat, a 9.3-asból, vagy a Linuxost, vagy a Windowsost, amelyik nekünk tetszik, ugyebár mi Windows-t használok, meg mi legtöbben Windows használunk, úgyhogy ezt töltjük le. Ez AMD és Nvidia kártyához is tökéletesen megfelel. Jó, akkor ezt ugyebár rányomunk, letöltés, szabványos letöltés, vagy letöltés zipként, sima szabványos letöltés. Itt oldalt. Jó, és akkor itt meg is jelenik, hogy hova akarom lementeni, és mit akarok vele csinálni. Fájlmentés, mondjuk C, új mappa. Jó, és akkor most meg is keressük a C új mappát. C, így. Szóval C, új mappa. Itt van az öreg Claymore, ugye zipben. Belelépek, Win10-nél ez már megy alapból, Win7-nél azt hiszem nem alapból megy, akkor valamilyen tömörítő programot fel kell telepíteni, mindegy. Itt kimásolom, kijelölöm, rányomok egy jobb klikket, másolás, visszalépek ugye az új mappába, és jobb klik beillesztés. Ezzel ki is csomagoltam. Ide önmaga mellé, bármilyen elérési utat megadhatunk, akár a C asztalra is kicsomagolhatjuk. Vagy rámegyünk így, hogy jobb klik, mondjuk nekem van fönn egy WinZip program, és avval bármikor itt kicsomagolhatom. De így a legegyszerűbb, hogy belelépek, és kimásolom a zip file-ban lévő mappát. Nos, itt is van. Ugye itt kapásból van egy start button, és van egy config.txt-nk. A config.txt tartalma ez. A start buttonban pedig na, szerkeszteni akarom. Jó van, akkor futtatás így. És ez a start buttonnak a tartalma. De most én nem itt variálok vele, hanem itt már fut is. Hanem itt ebben a mappában.
Ugye itt van a start, és itt van a config. Az, hogy én csináltam belőle még plusz startokat, az egy dolog. Nos, a config fájlt ugyanúgy hagytam, nem variáltam vele semmit, mivel wattul állítom a hőmérsékleteket, stb. Úgyhogy nem nyúlottam itt hozzá. De elméletileg lehetne, ezt érdemes kiszedni, ugye, hogy 70 foknál leszabályozza a kártyát. Hát nagyon nagyon más nem. Inkább ne nyúljunk hozzá, fölösleges. Jó, és akkor a startbatban szerepel ez. Nálam. Ugyebár ETH DC Reminder 64.exe, ez ugyebár itt a majdnem félre tudtam húzni. Ezt akartam mutatni, hogy ez a file, ugye ami itt van a batban, megadva -epool eu2 ethermine.org. Ezt mutattam, hogy pontosan melyik oldal. Tehát ez az ethermine.org, és így néz ki, ugyebár a kezdőlapja. Továbbá szükségünk lesz egy Poloniex-re. És azon belül az Ethereumra és a depozitjára. Itt figyelmeztet minket, hogy csak egy Ethereum, amit érdemes ide átutalni. Írja, hogy lehet kisebb Ethereum összegeket is ide utalni, de csak akkor íródik ide jóvá a számládra, amikor, tehát hogy mondjuk 0,1-enként utal a poolod, akkor itt akkor fog jóváíródni, amikor elérted az egy Ethereumot. Akkor fogod itt látni, hogy van egy Ethereumod is felhasználhatod. Persze lehet közvetlenül Coinbase-re is bányászni, onnan is lekérheted az adresszet, és akkor azt használod, vagy itt ezt a Poloniex-est, ugyebár itt van Apple Deposit, itt az Ethereumnál, és akkor itt lenyitod ezt a, hogy volt, na, még egyszer. Valamiért kicsit enyhén belassult a gép. Na, még egyszer, itt van Ethereum Deposit, ide pörgettem, hogy lehessen is valamit látni, Deposit Address, és ezt kijelölöd így az egérrel, úgyhogy lenyomva tartod a bal klikket és végighúzod rajta az egérmutatót, és utána jobb klikkel másolás. Jó, ennyi, így kimásolod, és akkor bemásolod a startbatba úgy, hogy ugyebár itt az epool eu2 ethermine.org 44444 -e-val, és az e-val után berakod ezt a kódot, tehát ezt. Ha bemásoltad a kódot, utána raksz egy pontot, és ékezetek nélkül valamilyen nevet beírsz, mint látható nálam a Banya 01 van, de bármi lehet, ETH 01 vagy bármi Sanyika gépe, vagy érted, bármit írhatsz. A pont után az lesz a bánya neved, ami ugyebár nálam a Banya 01, és az pontosan azért kell, ha ide beírod a nem. Szóval, ha ide beírod az Ethereum címedet, check statusba, akkor megkapod, hogy bányászol jelenleg. Nekem van itt egy kis ugrándozás, mert most állítgattam a gépet. És itt látod ugyebár, amit megadtál nevet, nekem a Bánya 01, és akkor itt írja, hogy számol. Jó, akkor most visszatérünk a batba. Tehát beadtuk neki
deposit addressünket, beadtunk neki egy nevet a pont után, és utána jön, hogy -e-password, oda nem kell semmit írni, egy X-et alapértelmezett. Aztán jön a -d pool, tehát a másodlagos poolunk. Egy kicsit itt el vagyok. Így. Tehát a másodlagos pool stratum pont plusz tcp pascal -eu1 nanopool.org, ugyanis itt a nanopult kultiválom Pascal téren, lehet akárhol máshol is bányászni Pascalt, más poolon. Azt hiszem, az biztos, hogy Supernován van, de nem szeretem már a Supernovát. Viszont a nanopullal semmi bajom, itt is írja, hogy minimum kifizetés 1 Pascalnál, tehát amikor ez itt eléri az 1 Pascalt, nem fizet ki azonnal, hanem naponta mondjuk úgy 2-szer fizetnek. Most mondok valamit, hogy mondjuk reggel 8-kor, meg este 8-kor, és hogyha itt egynél több van, akkor fizetnek, amikor eljön a kifizetés ideje. Persze ez változó, hogy mikor fizetnek ki, nem tudom pontosan. Csak tudom, hogy nálam, amikor ilyen 1.6, 1.9, 2,5 szokott lenni, amikor küldik itt a Paymentnél, meg is lehet nézni, hogy ilyeneket küldenek. Jó. Ja, persze, hogy a Pascalunk honnan lesz, a Pascal címünk. Szintén Poloniex. Megkeressük a Pascalt, itt van Pascal, deposit és deposit address. Nos, láthatjuk, hogy itt van egy rövidebb számsorozat, és itt fölül van egy ilyen számok, betűk kombinációja, ez a Payment ID, vagy PyLoad, de mondjuk ez a Payment ID, tök mindegy. Úgy kell beírnunk ide a nanopoolra, hogy először bemásoljuk ezt a rövidebbet ide. Tehát mint látható, nekem is így van bent, hogy bent van ez a rövidebb, és akkor utána hozzá másoljuk ezt a karakterrel, a PyLoadot. Az pedig itt van nekem. És amikor rákeresünk, akkor így bejön. Ha már bányászunk, ha nem, akkor addig ugyebár, amíg nem bányászunk legalább 1-2 percet, addig úgyis azt írja, hogy nincs semmi. Na, de akkor innen szedjük ezeket az adatokat, amit szintén be kell másolni majd ide. A -d pool után ugyebár itt van a nanopoolnak a címe, meg a portja, ezt kell beírni ide. Azt, hogy ezt honnan szedtem, innen kérem szépen, hogy itt van egy olyan, hogy help, és akkor a helpnél írta itt, hogy az európai poolok 1-es, 2-es portszám, stb. Ezt a kettőt használják az európaiak. Jó, ide-vissza. Tehát akkor beírtuk ugyebár ezt a Stratum címet. Aztán jön a -d-val, ami ugyebár a kódunk, tehát beírjuk ezt a... Így sajnos megtöri a sort. Tehát ugye ez a rövidebb szám, ami a Pascalnak a depozitja, ugyebár ez a sima számsor. És akkor jön a hosszabb, ugye a PyLoad szám, és akkor szintén egy pont, és akkor a pont után megint ide írhatjuk a bánya nevet, ami akármi lehet, ugye. Mert akkor itt is szintén, hogyha
amikor beléptünk, akkor ugyebár itt alul írja, hogy a bánya 01 bányászik, mennyivel, meg annyival. És akkor az apróságok, -d password x, tehát itt is csak egy x-et kell beadni a passwordnek, dcoin, tehát hogy a másodlagos coin a Pascal, -esm 0, ez -bdg -1, fingom nincs ezek mik, ez a watchdog, ez az újraindulós bigyója, és ezek a lényegek, tehát ezeket így beadod, van, aki nem is adja be ezeket. Na, a -ETHI, ez az Ethereum intenzitás, nálam 12-re van rakva, bár azt mondják, hogy 8 a default legnagyobb, higgyétek el, hogy megy följebb is. Na mindegy, nekem így megy most jól, hogy az ETHI 12-n van, a DCRI, tehát a Decred intenzitás, ami voltak épp a Pascal intenzitás, az 8-on van, de ez a másodlagos, ez a DCRI, ez a másodlagos bányászott cuccra vonatkozik, tehát jelen esetben a Pascalra, az most 8-ason van, és akkor kell a -alpool 1, -altcoin 1. Tehát ennyi a teljes beírandó. Persze ezekkel az intenzitásokkal, ezzel a kettővel lehet játszani, hogy kinél mi jön be jobban. Én azt szeretem, ha az Ethereum maximumon megy, és úgy állítottam hozzá a másodlagost, hogy ahogy elkezdett levenni az Ethereumból, mindjárt vettem vissza. Tehát, hogy semmit ne vegyen el az Ethereumból. Tehát, hogyha a DCR-it kikapcsolom, akkor is ugyanannyival megy az Ethereum, mint hogyha bekapcsolnám. Mert van, aki úgy csinálja, hogy egy-két hash Ethereumot feláldoz annak érdekében, hogy több Pascal jöjjön például be. Szerintem annak nincs értelme. Na, ez került akkor a botba, és akkor lehet indítani. És hopp, ezt becsuktam. És akkor így fut. Tessék parancsolni. Ennyi. Viszont én is kérdezek, ha valaki tudja, mi a fenét kell beállítani ahhoz, hogy itt ebben az ablak, ebben a nézetben is minden kártyának a hőmérsékletét és fordulatszámát jelezze, az jelezze nekem. Van, akinél látom, hogy mindegyiket kijelzi, van, akinél meg szintén csak egyet jelez ki, és ez nem tudom, hogy mitől függ, vagy van-e valami beállítása, lehet, hogy csak egy gombot kéne megnyomni. Na. Ennyi. A Dual Miner beállításról. Még annyit a Dual Minernél, hogy azt is kérdeztétek, hogy nekem most per pillanat hogy vannak a beállítások. Igen, ezt meg is mutatom. Ezt 2-3-an is kérdezték, meg még Facebookon is. Hoppá! Mi van ott? Mi történt? Mi az a piros szottyadék ott a sarokba? Mindegy, valószínűleg nem tetszik neki, hogy itt közben turkálok a gépbe. Nos, jelenlegi beállítások ahhoz, hogy... Appa, itt látszik, hogy behind. Nézzük az átlagot. 163 MHz-es Ethereum és 1300 környékén megy a Pascal. Nos, ehhez a beállítás, ugye látszik, hogy itt van az 5 darab 470-es, meg az egy 480-as, a 480-ast azt így állítottam be, 1050 és 850, innen néztem le a sorból, hogy 1050-et, ugye 1077-et 875-ön bírja, akkor 1050-et kb. 850-en kell, hogy bírja. Tehát így állítottam itt be. Itt az 1900 MHz-es memóriához adtam 900 mV-ot,
és ezek a fordulatszámbeállítások, hogyha kiengedtem 3000-ig is akár, hogyha akar menni, hadd menjen. De persze nem megy. Jó, akkor jönnek a 470-esek, azok körülbelül egyformák. Ez a 470-es, ez egy duál hűtéses, tehát lehet is látni, hogy csak 1300-on megy a ventilátora. 1010 MHz-et adtam neki, és 880 mV-ot, mert itt látszik, hogy 1010, 89, hát lehet, hogy 890 kellene neki, de nem mindegy. 880-on szépen megy, sőt még van neki -3 volt offsetje is. És akkor itt is kiengedve a ventilátor, hogy hadd menjen, ha akar. És akkor jönnek a referenciakártyák, ez már a 4 referenciakártya. Eznek mindegyiknek ugyanaz a beállítása, hogy 1010, 900 mV, 1009-es memória 900 mV-on, így is. Amelyiknek egy kicsit jobb az ASIC-ja, ott még bedobtam egy -3 voltos offsetet. Tehát az ASIC-ot meg abból látod, hogy ha rosszabb valamelyik kártyánál. Például itt nézd meg a P4 1074 MHz-nél, itt 943 mV kell, a mellette levő kártyának meg csak 937 mV kell, tehát ennek jobb az offsetje, az ASIC-ja. Azért kell neki kevesebb millivolt ugyanahoz a frekvenciához. Tehát azért itt ennél már van is -3 volt, ennél meg, bár ennél is raktam, akkor meg tök mindegy, bírja. Tehát lehetne ezt még akkor hegyezni, hogy mivel ez jobban bírja elméletileg, ezért ezt mondjuk fölrakom 5-re, 6-ra. Legyen úgy. Setup. És akkor ehhez mekkora áramfelvétel? Jelenleg 890 wattot szed a falból a gépezet. Ennyi. 2 hete még 980-at szedett. Igaz, hogy többel ment, mert akkor olyan 1600 körül ment a Pascal, és olyan 165 környékén hasselt az Ethereum, de nagyon melegedtek a kártyák, tehát minden kártya ilyen 3000 körül forgatta a ventilátorokat, tehát nagyon melegedtek, és hát ugye fogyasztott is 1000-rel, és akkor úgy döntöttem, hogy inkább egy kicsit kevesebbet hesseljen, de legyen hűvösebb a kártya, ezáltal halkabb, kevesebb meleget termel, stb. Tovább. Talán egy kicsit megnyújtja a kártyák élettartamát is. Jó, ennyi volt, amit így hirtelen akartam mutatni. Ezek mind ilyen kérdések voltak e-mailben, és akkor gondoltam, hogy nem e-mailben válaszolok, de szoktam válaszolni, aki szokott nekem írni, azt tudja. Ha nem más, akkor csak pár szóban vagy egy mondatban válaszolok, épp csak a lényeget, vagy írok egy e-mail címet, egy videó címet, ahol megtalálhatja az adott emberke a kérdésére a választ, mert ugye sok levél van, és sok időbe telik a válaszadás. Úgyhogy van, hogy néha el is csúszik napokat, vagy volt már, aki írt, hogy nem válaszoltam neki. Bocs, ilyen is előfordul, hogy elkavarodik a levél, és akkor nem válaszolok, de ez elég ritka. Ja. Akkor tényleg most ennyit akartam hirtelen mutatni. Ez a videó már csak az új kriptobányász csatornán lesz látható. Úgyhogy azok élvezhetik, akik átiratkoztak. Na, akkor hello, hello!